A harmadik vendégszöglettel folytatódik az összecsapás. A 35. percben, amikor is Puskás Akadémia Hapoel Akkó egyelőre 0-0. Az első két szöglet veszélyes volt, ismételten a rövid oldalra érkezik, és ez nem csak veszélyes, hanem sikerül is a vendégeknek a kapuba találni. ...17-18 méterről volt, ez egy picit távolabb van. Azonban kaput talál, gyönyörű góllal egyenlít a Puskás Akadémia. Heffler Tibor gyönyörűen csavarta el a labdát a sorfal fölött, és védhetetlenül vágódott a kapuba a szabadrúgás. Picivel több mint 16 méterről. És egy gyönyörű góllal veszi át a vezetést, illetve szerzi meg ismét a vezetést a vendégcsapat. És nem csak a labda birtoklásban, hanem a gólok számában is vezetnek a vendégek. Ez egy jó lehetőség, Molnár jól teszi a labdát középre, és sikerül az egyenlítés a 76. percben. Gajdos, akiről korábban említettem, hogy picit talán eltűnt a második félidőben, a lehető legjobbkor bukkant azonban elől. A 76. percben tehát Molnár ügyesen tört be a 16-oson belülre, pontosan passzolt középre, amit Gajdos passzolt be a vendégek kapujába. Puskás Akadémia Hapoel Akkó tehát negyed órával a vége előtt 2-2. Sikerül középre tenni a labdát, azonban lepattan, nem is jutott el a mieink támadójáig. Itt pedig az összecsapás vége, Puskás Akadémia Hapoel Akkó 2-2.